Örbi tervez kivagni 10-02 fűri ketrecekre meg madarkra és ebből akar businest csinálni. Furi tojas birodalmat epít ki. Most ez komoly. De várj, ez most komoly. Léci, mondd, hogy nem. Úristen, haver. Idióta. Mi most akar a Örbi, izé, fűrjöket akar tenyészteni? 100 000-ért vesz ketrecet meg ilyenek? A tojásnak 40-50 forint darabja. Ahhoz hány fűrjük kell, hogy ha eladod a tojást 40-50 forintért, akkor visszajöjjön 100 000 forint, amit befektetsz. Ahhoz mennyi kell? Meg mennyi idő? Ezt valaki számolja ki. Nem tudom, hogy a fűrjük azok milyen gyakran tojnak, de szerintem azért... Zoli itt... hét mondja, ha már a szarfúró biznisz nem jött, bejön a madárbirodalom. 100 fűrt akar venni, 50 000 ketrec, 50 a fűrj. Nem hiszem, hogy ez kis hitelben lenne jó üzleti modell. Hát faver, nem tudom, most ennyi pénze van neki, tudod. Nem ilyen nagy befektetésekbe gondolkodik, mint én. Jaj, köcsög, ezt megmutatom amúgy, várjatok, figyeljetek. Kőkemény, Herbie Type LCG, ahogy mondod. A könyv nem jött be, hát, az nem. Szép pixel, uram, igen. Szép pixel. Gondolom ezt mondanád annak is, aki 2014-ben 75 centért vett mondjuk 100 darab sticker kapszulát, és most egy olyan sticker kapszula 11 000 dollárt ér. Gondolom neki is azt mondod, hogy szép pixel, uram. Ezt tudod mi? Spede alulvonás, Zali alulvonás mondja, ha tényleg lesznek madarai, gyűjtsünk pénzt rá Manninnak, azt mehet a főzős stream. Mi történik? Ezt tudod mi? Mikor még nyalnád, de már nagyon szorít a combjaival. Úristen. Pina XD. Végre elvesztette az eszét. Hát haver, arra már lekéstél. Mikor felül van lovagolt, de te akkor is be akarod kapni a csöcseit. Aha, ez vicces. Nem itt. Olvasgattam. Rendeli a kaját maga. Aha, fűrjök, várjál. Itt kezdi el mondani a dolgot. Szóval most ilyen punyadeus videók vannak, akartam nektek gameplayt, de elkezdtem vele játszani, hogy beállítsam a grafikát, ezt nem tudtam abba hagyni. Úristen. Nem volt kedvem pofázni, csak játszani. A Kvern. Ugye ezt is a retrosokról. De hát a nézőknek vetted a gépet, nem? Azért, hogy befektetés, meg minden. Akkor miért nem veszed fel a videót? Hát akkor az nem is a nézőknek van véve, haló. Hát akkor ő játszott vele. Akkor azt nem is a nézőknek vette, hanem magának. Passzus. Csinál gameplay videókat. Hát amikor éppen olyan kedvem, hogy bekapcsolja az OBS-t néha napján, ivás helyett, akkor szokott, meg streamelni szokott, már hát azért videót csinálni már nagyon meló. De azt se vágja meg. Elakadt a lobbiban, ja, mint az Sodi a Mancsőr járat játékban, nem tudta végigjátszani a tutoriált, mert nem tudott double jumpolni. Ajaj. Ezt tegnap a live-ban mutattam. Na így. Ugye vannak ketrecek. Igen. Ez például olyan, hogy nincs hozzá alomtálca, itt kell sepregetni alatta, nincs hozzá ilyen itatóvájú, meg a csövekkel, csak az a kis itatócska, stb. Ez a nyáda drága, ez miért ilyen sok, stb. És akkor van ez, nekem itt megnyitva. Mert amúgy tényleg mindent külön kéne hozzá megvenni, de ez egy pak. Oh. Mikor egybe gépet vesz, hogy addig, de én nem szórakozok. Ugye ez az itató kanna, be van csövezve, itatókák. Gondolom ez úgy van, hogy ez teljesen elzárva, meg ez, és akkor itt hátul meg át tudnak járni, mert látszik, hogy mennyi van az itatóban, de lehet, hogy végig járható hátul, nem adja így át. De hát egy csípőfogóval úgy alakítod, ahogy akarod. Aha, igen. Ehhez van alomtálca, azt is külön kéne venni, mikor itt vannak ilyen külön szettek, ahol előbb mutattam, itt vannak így külön, hogy... Megoldja. A ketrecek is vannak, fúj. Ott a fűr tojás olló, anyu. Mindenképp újat akarok, mert na, már használt, tele volt már valaha fosva, meg fertőtleníteni kell. Hát, ezt figyelj, most amúgy ez durva, mert ha ezt nézzük, amúgy a saját háza is tele volt fosva, és azzal sem nagyon foglalkozott úgy. SNYYZ alulvonás SN mondja, bizniszman. Az, teljes mértékben. Nem tudom, ezek lehetnek tetvesek, mint a tyúkok. Kitenyészte nyamnyamokat, amúgy kajak. Fűrjeket akar tenyészteni. Vagyis hát a tojásokat akarja eladni, gondolom. Csabrendek, itt van busszal 5 perc, van videó csabrendekről, voltunk már ott. De ha felhívnám, hogy figyelj, adjál 10-20 000-ért úgy, hogy kocsival hozd el házhoz, dobozba, akkor lehet azt mondja, jó, megyük. Mert amúgy 13 000 lenne a 10 darab. Hát nem, mert 1300 forinttól. Most nem tudom, ezeket lemérik, vagy hogy fú, de szép, vagy nem tudom, mi ez a toll.
Mennyire öreg, ilyesmi? Igen, lemérik, nem vágod, szerintem csak minél többet veszel, annál kevesebbe kerül. Mint úgy általában minden ilyen darabszám dolog, amit tudsz venni az interneten amúgy. Hát ez alig használt, ez 1100 lesz. Alig használt fürgy. Meg még ezt mondjuk 20-ért, már 100-nál járunk. Na, ez a beszéd, költsed csak a pénzt. Amúgy Herbie, hogy akar ebből pénzt csinálni? Kiknek adná el a csibéket? Meg ki venne tőle bármit? Meg azokra vigyázni kell, mert mégiscsak élnek. Azt sem értem, hogy az a szegény kutya hogy el meg. Azt nem tudom én sem. Hát a Hope-ot azt szereti. Amúgy fun fact, a CBA-ból ki lett baszva. Írt nekem egy srác, hogy a CBA-ban dolgozik az anyukája simegen. És a Herbie az rajta van a tiltott emberek listáján. Azért az elég kemény, hogy így a 20K-s vásárlásokat el akarja osztani 3 hónapra, hogy ne terhelje meg annyira. Tehát azért a 100K-s kiadás az annyira nagy neki. Az azt jelenti, hogy hát lassan, de biztosan éhen fog dögleni, hogyha így folytatja. Hajrá! Én azt mondom, azért csinálja a videót, hogy megvegyék a nézők. Aha, biztos. Majd mi megvesszük. Nem dolgozik. Miért dolgozna? Hát az életében nem dolgozott. Ahol dolgozott, azt is utána szétfikázt a videóba, aztán kellett csinálni egy videót róla, ami helyreigazította, hogy nem mondtam igazat. És fenn van a videó még mindig, amiben mondja, hogy nem mondott igazat, mert konkrétan hamis dolgokat állított a cégről, ahol dolgozott. Videóban. Azt meg ugye a trollok, a rossz akarók elküldték. Olyanokat mondott, hogy nem tisztítják meg a vizet a Szent Királyiba, meg ilyenek. Megtaláltam apukám elhagyatott autója a Minecraftban. Azért itt már a nyelvtanán is vannak bajok XP-nek. Ne, hány másodpercig bírom, figyelj? Borzolatúj, kormány és XP-ütás terméke, pulcsi bőrgetársak a kirakós, és még 100 euró brutális emésző termék. Ezt az intro, ez megnázíti. Link a leírásban. Úristen, srácok! Apukám nagyon-nagyon beteg, és mondta, hogy jöjjek el hozzám valami fontos dolgot, akkor nem tudom, mi lehet az, de remélem jobban lesz, nagyon-nagyon izgulok. Mindig ilyen szegényesen ért ebbe a szegény házba, soha nem költött semmire pénzt, nem tudom, mire költött azt a rengeteg pénzt. Apa, megjöttem, Xi a fiacskád. Úristen, hol lehet? Apa. Itt vagy. Szia, fiam. Apa, hogy érzed magad? Itt elég láttalak, alig ismertelek meg. Itt ilyen, ebben a hidegben és ebben a szegényes környezetben vagy. Na, gyere, menjünk fel. Nem is értem. Na jó. Ezt egyszer felveszik, az csá. Mi meg órákat szoptunk egy Minecraft kis filmen. Ölj meg inkább. Nem, Peti, nem szabad, de kösz a szabad, de nem öllek meg. Most nagyon rajta vagyok. Egyet fixen, egy kést most kinyitnék amúgy elsőre, szerintem. Nem biztos. De! Biztos. Ha kést adsz, megeszem a kalapot. Ez volt! Konkrétan elment a legjobb AK mellett. A piros AK mellett. Megoldom. Az meg. Aha, várj, megoldom. Megoldom, várj. Aha, lehet, hogy mégse. Jaj, többen vagytok? Hát ez gatya. Szia Manin, ha elfogyott a manit, csak szójádon ételek százat, majd amit lesz, majd elszórjád, de ami. A lényeg, hogy a mai streambe kerüljek be, kicsit hamis, te vagy a legjobb az egész kerületbe.